Mesterem Makovecz Imre azt mondta, hogy minden épület lényege egy mindent átható hangulat. Egy olyan dolog, ami itt belül szól. Egy óriási lehetőségnek gondoltam azt 2016-ban, hogy a sportágunknak épülhet egy akadémiai létesítmény, akadémiai képzés indulhat el a sportágunkba, akkor föl se fogtam, hogy ez mi. Csak azt éreztem, hogy ez segíthet engem abban, hogy valamit visszaadjak. Én valaha űztem ezt a sportot, és életem meghatározó élménye volt, és az egyik legbensőségesebb élmény, amikor kora reggel az ember a szűzvízen evez. Amikor csak kő van, a hajó és a víz. És azok a hullámok, amelyeket kelt a evezéssel, ezek összeolvadnak a tájjal, és ez volt gyakorlatilag, ez a bensőséges kép volt az inspirációja az épület hangulat megteremtésének. Én azt hiszem, hogy ott maradni a világ élvonalában mindig csak úgy lehet, hogyha az ember mindig keresi az új lehetőségeket, figyeli azokat az új módszereket, amelyek tökéletesíthetik a felkészülést, és én hiszem azt, hogy a magyar kajakkenus sport az ilyen tekintetben mindig nyitott szemmel járt. Itt az akadémián ma minden olyan dolog, ami a legmagasabb szintű felkészüléshez kell, az elérhető közelségben van, karnyújtásnyira. De a feladat most kezdődik, hogy ezt hogy tudják majd a sportszakemberek, az edzők a mindennapokban a versenyzőikkel közösen arra használni, hogy ez tényleg emelje a teljesítményt, ez tényleg hozzásegítse őket ahhoz, hogy a világ élvonalában, amikor majd végső versenyt kell megvívni, akkor azok a bizonyos centik, méterek, utolsó tusok, azok felénk billenjenek el. Én azt hiszem, hogy ennek a szentélyében vagyunk most. Ez túlmutat a kajakkenus sporton, és az egész magyar sportot kell, hogy szolgálja. Ilyen színvonalú létesítményből nincsen nagyon Magyarországon több. Vannak olimpiai központjaink, amelyek segítik a sportolóinknak a felkészülését, de ilyen új, ilyen modern, ilyen felszerelt létesítményünk egy sincs. Nyilván benne van 35-40 évnek a tudása, ismerete, gyakorlata, Makovecz mesterrel eltöltött negyedszázadnyi munka, és egy szemléletmód, amit szintén tőle tanultam, egyfajta organikus regionalizmus. Tehát a helyre figyelni, hol vagyunk, az mit kíván, az időre figyelni, hogy mi az, ami ma aktuális, és amelynek van olyan üzenete, ami tovább tud élni majd a jövőben. Évről évre, hónapról hónapra egyre több időt töltöttem itt, és ahogy láttam, hogy ez az egész létesítmény egyszer csak elkészül, nem akarok túl érzelmes lenni, de tényleg olyan, mint a kislányaim, ahogy így nőnek föl, és akkor így, amikor először föláll, először megfordul, először kimond egy szót, először azt mondja, hogy anya. Tehát, hogy körülbelül ezt éreztem át, vagy ezt éreztem a kivitelezés során. Egy maradandó élményt kell tudni adni, és lényegét tekintve a belső terek tekintetében az előcsarnok, ez a tornacsarnok, ahol állunk, és az uszodatér, a három legfontosabb tér az, aminek a kialakítása számomra elsődleges volt. Kettős érzések vannak bennem és bennünk. Nagyjából 3 évig voltunk itt, és hát a 3 év alatt második otthonunk lett az épület, és kicsit nehéz elengedni a kezét, de ugyanakkor örömmel tölt el minket, hogy láthatjuk, hogy mindenki megelégedettségére
elkészültünk mindennel határidőre, és hát a minőség remélem, hogy az mindenkinek tetszeni fog. Ennek a létesítménynek a kajakkenu sporton túlmenően a térséget is szolgálnia kell. Pontosan tudom azt, hogy sok közintézménnyel van már együttműködési megállapodás, ide járhatnak majd a gyerekek a úszó nemzetprogram keretein belül is, és szeretnénk azt nyilván, és ezt tudom, hogy a Katica is szeretné, hogyha itt egy olyan nyüzsgő élet lenne igazából 0-24-ben, tehát egész nap és a hét minden napján, ami megtölti élettel egyrészt ezt a létesítményt, és a versenysporton és a kajakkenun túl megszólítja a közösségi sport szinte minden szegmensét is, hiszen teniszezni, futni, strandröplabdázni, úszni, squasholni, és még mennyi minden sportot lehet itt űzni. Meg kell, hogy szólítsa a térségnek a sportolni vágyó tagjait is. Én erre nagyon büszke vagyok, amikor így elkezdett szépülni belül az épület, és láttam a nevemet mindenhol fölírva, vagy a versenyen elsőként meghallottam azt, hogy a Kovács Katalin Nemzeti Kajakkenu Akadémia versenyzője, az ilyen hihetetlen érzés volt, és így mindig fölkaptam a fejemet, hogy ez most mi is, és utána meg úgy büszkén áldigáltam, meg büszkén nézegettem ezeket a dokumentumokat, meg büszkén nézegettem a falakat, hogy ez egy ilyen hihetetlen érzés nekem, de most már azt gondolom, hogy úgy tudok brandként tekinteni a nevemre. Az akadémia igenis egy viszonyítási pont lesz, de ez egy felelősség is, hiszen amikor viszonyítási pont lesz egy szervezet, vagy bármilyen, akár személy is valahol, az egy felelősséget is jelent, hiszen diktálni kell a tempót, és tudni kell azt, hogy igenis a versenytársak azok majd arra törekednek, hogy még ennél is jobbat nyújtsanak, de azt is látni kell, hogy maga ez a létesítmény és az akadémia az egyben egy szellemi központ is lesz. Egy olyan szellemi központ, ahol a válogatott versenyzők elsősorban ugyanúgy helyet találnak, hiszen bár az elmúlt években is a Magyar Kajakkenu Szövetség és a Kovács Katalin Nemzeti Kajakkenu Akadémia együtt hozta létre a sportági módszertani központot. Ennek pont az volt a lényege, hogy igenis azok a szakmai fejlesztések, az a know-how, amit létrejön, ez ne csak az akadémiánál jelenjen meg, hanem az elérhető legyen a sportág számára is. Ezt kell mindenkinek megérteni, hogy ez egy tudatos sportszakmai programfejlesztés, ami itt zajlik, és ennek biztos, hogy kedvezményezettje lesz az egész sportág, és én hiszem azt, hogy a többi sportágak megjelenésével, akiknek a versenyzői ugyanúgy sokan itt fognak készülni, a sportágak között is elindul egy ilyen párbeszéd, együttműködés, amiből nagyon-nagyon sokan profitálhatnak majd, azt hiszem. Nagyon erős célként szerintem minden kajakkenu sportért dolgozó emberben benne van, hogy ami most Párizsban elmaradt aranyérem, azt többszörösen hozzuk el Los Angelesből. Minden lehetőségünk megvan, tényleg azt gondolom, szakmailag, sporttudományos háttér, sportdiagnosztikai háttér, kiváló fiatal versenyzőink vannak, szóval minden adott ahhoz, hogy 4 év múlva az olimpián, meg az azt megelőző világbajnokságokon tényleg nagy sikereket érjünk el, és én bízom benne, hogy én ezt megfogalmaztam magamnak célként, hogy én nagyon örülnék annak, hogyha a Los Angeles-i olimpiát úgy nézhetném, hogy sok-sok versenyzőről azt tudjam mondani, hogy ők itt Csukoron, az akadémián is készültek, vagy a felkészülésük nagy részét itt Csukoron végezték. Hogy mit érzek? Furcsa érzés.
Mert amikor idejövök és látom, hogy kész van, tulajdonképpen megkérdezi az ember, hogy de akkor most minek jöttél? Hisz nekem a munka volt ez az épület. 3,5 év együtt dolgozás. A problémák megoldása, a közös sikerek, a közös etapoknak a végigélése, a munkatársi viszony, ez volt az épületnek a lényege. Egy átadónál az ember persze büszkén áll, de vége van már. Innentől kezdve egy új történet kezdődik, és az új történet biztos vagyok benne, hogy Katalin vezetésével kiváló lesz.